Üdvözlet a világ egyik, hanem a legszebb Tesla Superchargeréről. Zeng városából, az Adria partjáról. A vízparttól körülbelül 10 méterre van a töltő. Észbontóan gyönyörű helyszín. Igaz, hogy csak 110 kW-os, viszont szinte mindig szabad, szinte soha senki nem tölt itt. Ilyen nézzünk egy kis statisztikát, csak muszáj volt megmutatom ezt a tünemény tájat. Na, nézzük, elindul-e. Azért az se állt, ha elindul a töltés is. Általában 8-10 másodperc a helység, és már indul is. V2-es, de nem osztjuk senkivel, úgyhogy valószínűleg a 110 kW menni fog rögtön az első pillanatok kezdve. Egyébként 290 kilométert jöttünk el, 90-es átlaggal, de ez a 90-es átlag úgy jött ki, hogy igazából botrányosan pocsék minőségű horvát autópályán 100-as átlagot lehetett hozni, állandóan le van korlátozva a sebesség, és az utolsó 20 kilométeren 19%-ról 22-re visszatöltöttünk, annyi lejtőn mentünk át. Ez volt az utolsó 15 kilométernek a fogyasztása. Mínusz 103 wattóra per kilométer. Ezzel úgy ellennék hosszú távon. Csak kifolyna a delej az akkumulátorból. Gyakorlatilag végtelen hatótávot számít az utolsó 15 kilométerre, mert visszatöltöttük a delejt az autóba. Ez az, amit belségésről elég nehéz művelni. 150 km-re 135-ös fogyasztásunk volt, teljes úton pedig 146 nagyjából. Ez pedig így néz ki részletekben. Megyünk egyet, mászkálunk ezen a tüneményes festőitájon. Szétnézünk és aztán alszunk egyet. Holnap pedig Plitvice. Még egyszer a fogyasztás. Szemedgyönyörködtető. Ott meg a tenger.